Teli van a kezem a metszés szerszámaival, vajon mit kezdhetek a metszólóval, hogyha éppen a fűrészre vagy a nagyollóra van szükségem. Az első ötlete az embernek, hogy gondosan bezárja, ezt megteszem most is, és ezután belerakom a zsebembe. Én egy kicsit csalok, mert van benne egy tok. Ez, amit soha senkinek nem ajánlanék, hogy így beletegye a zsebébe. Nincs olyan zseb a világon, amit egy metszóló át ne szúrna, és egy zuhanó metszólónál nincs veszélyesebb. A következő ötlet, hogy fordítva teszem be a metszólót a zsebembe, ezt valószínűleg egy darabig bírná a zsebem, de én már a próbánál elkövettem azt a hibát, hogy ehhez az ollóhoz nyúltam, anélkül, hogy oda néztem volna, hiszen a kamerába kell közben néznem, és csúnyán megsérült az ujjam. A végső döntés az az, hogy a metszólónak tokra van szüksége. Ez volt a zsebemben, ez a trükk benne, ez a kedvenc tokom, bőrből készült, rendkívül elegáns, alul lukas, tehát a metszés közben belehulló fűrészpor szemét az mind kihullik belőle, és tökéletesen megvédi az ollót, tehát hosszabb a tok, mint az ollónak a hegye, mindig megvédi, bármelyik zsebembe belerakhatom, még soha nem volt vele semmilyen probléma. Az előzőnél egy kicsit csinosabb változatokat is árulnak, ez például egy divatosabb szín, ugyanúgy bőrből készül, ugyanúgy kifolyik belőle minden fölösleges lé, de hátul van egy klipsz, egy nagyon erős klipsz, hogyha az övemre pattintom, akkor megtartja az ollót. Ennél még trükkösebb változat, amelyiket az övre lehet fűzni. Ez átfűzhetem reggel az övemen, és egész nap, miközben metszek, biztonságban van az olló. Nekem van még egy titkos fegyverem. Én dolgoztam már olyan országban is, ahol sokkal többet esik az eső, szinte minden nap, és egy kis csepergés miatt nem hagyják abba a munkát. Ott nem ilyen bőrtokokat használnak, mint amit eddig mutogattam, hanem inkább egy kemény műanyagot, ami jobban bírja az esőt, a havazást. Természetesen ez is lukas alul, úgyhogy kifolyik belőle minden csepp víz. Még egy dolgot el kell mondanom, hogyha az ollókat tárolom a szezon végén, akkor száraz helyen kell tárolni az ollókat. A legjobb metszólók ugyanis nem rozsdamentes acélból készültek, mert rozsdamentesből nem lehet ilyen szilárdságú pengéket készíteni, mint ez. Magyarán ezeket az ollókat szárazon kell tárolni, lehetőleg nem az átázott tokban, hanem külön a lakásban, nem a nedves kamrában. Szívesen beszélek egy egyszerűbb megoldásról is, természetesen egy kimosott, üres mosószeres palackból is lehet nagyon jó metszólótokot készíteni. És aki viszont még többre vágyik, mint ezek a metszólótokok, annak ajánlom ezt az ácsfelszerelést, amit én is most megpróbálok a derekamra tenni. Ebben nyugodtan el lehet helyezni a metszólót, a fűrészt és minden egyebet. Természetesen oldalra lehet húzni, hogyha előzavarna, és ebben aztán mindent megtalál az ember, akár még a kötszert is az ujjához, hogyha mégis elvágta az olló.